Gyorsan illeszd bele. Ó. De nyom rá erősen. Nyom rá erőből. Ezt kicsit nehezebb. Majd segítek egy kicsit. Hogy az most jó? Most nyomd. Nehéz volt, igaz? Még van egy alja is, nem? A többi nem segít volna. Ha már szétesett. Fogad el. Kiszedem gyorsan. Állatosan csináltam én. Hát én még azokat kiszedheted. Hm? Azt még kiszedheted. Azt a kettőt. Ezt a népszoros. Ezt a népszorosat is. Oda az ezt a csúcsosat. Rossz, oda leszedem. Kösz. Köszi. Vigyázz! Tartsd egyenesen azt a fúrót. Add elsőt le. Kösz. Még van egy alul. Nyomd bele, hát és tartsd egyenesen. Tartsd egyenesen a fúrót. Na, babám. Állítsd meg! Illeszd be, nyomd rá, és tartsd egyenesen a fúrót. Segítek. Illeszd rá. Nem nyomod eléggé rá. Tartsd egyenesen. Gyere, mami! Oké. Van még. Na mi van? Hát azt szedi szét. Ott van. Biztos, hogy jönnek? Hát most már biztos. Most már biztos, hogy Most jön. már biztos, hogy jönnek a szétszet. Hát azért egy hétig nem tudom mit tanulni. Azaz. Tartsd egyenesen a fúrót. Azaz. Azaz. Várjál, mert betekerek. Kezedre, Úgy, úgy. Ügyesen. Ne, tartsd egyenesen. Egyenesen Attila, felmelt fel. Hogy az úgy? Úgy. Nem nyomod rá eléggé. Segítsek, magam? Akkor segít. Tartsd egyenesen. Hát, hogy egyenesen nem. Miért nem kérdeztétek meg őket? Hát beszéltem az öcsémmel. Ez nehéz. Mert csomót szétszedett.
Ne engedjétek, hogy úgy fogja Viktor, ez széttüzéli a kezét. Mondd el, tiszta forna fúrod. De hogy oda nyúl a forró mellé. De az nem olyan széles. Csak azt mondtam, hogy ne tudjam fordni, amit majd itt elvenni.